Jó reggelt mindenkinek! Sziasztok, srácok, én Cöki vagyok, és a mai részben azt fogom bemutatni, hogy hogyan kelek és mit szoktam csinálni. Szoktam én enni, reggelizni, utána ebédet kapok és vacsorát is. Szóval olyan. És én nagyon szerettem, kijönnek a gazdáim is, és jógatják a sort, mert nekem az nagyon nézés. Káratni szoktam még reggel, vagy nem tudom, belemenjek. Ahogy ott szintén a testvérem is szokott ki. És hát igazából szoktam a fűbe. Nagyon szeretem ezt a fűt. Főleg amikor ilyen szúrós és jó érzés, így hempelengi benne. Letámadom a gazdámat, ment jó érzés, és tisztálkodni szoktam még reggel. Ugyanis az is muszáj, de most hempentek éppen, ugyanis igen. Egyszer ez a videó, srácok. Következő videóban találkozunk, és sziasztok!